Vannak, akik nyertek, vannak, akik nem. Akik nyertek, azok most örülni fognak, mert átadnám a mikrofont. Köszönöm szépen, sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Engedjétek meg, hogy bemutatkozzam. Mucsi Gergő vagyok, a Ritmus Depot ütőhangszeres zenei portál főszerkesztője. És az ok, amiért ma este itt vagyunk, egyrészt az, amiért mindannyian itt vagyunk, mert ez egy kiadhatatlan ütős és dobos rendezvény, amiért ezúton mi is köszönetet mondunk Martonosi Gyuri bácsinak. Másrészt pedig, a másik ok pedig a díjátadó. A Ritmus Depot indított egy pályázatot, még a tavalyi évben. Ezt a pályázatot alapfokú művészetoktatási intézményeknek és magándobiskoláknak írtuk ki. A pályázaton 21 ütőtanszak indult el, és nagy sikerrel zárult, mondhatjuk így. És amiért most itt is vagyunk, és itt van ez a rakás ajándék, az pedig az, hogy az első helyezettnek átadjuk a jutalmát, a nyereményét, aki nem más, mint a Menner Bernát Alapfokú Művészetoktatási Intézmény ütőhangszeres tanszaka, és a képviselői és a tanszak tagja is itt vannak, mivel a nyereményük része volt az ingyenes belépő a dobosok farsangjára, úgyhogy kérném a képviselőket, hogy fáradjon fel a színpadra, és egy nagy tapsot is kérnék nekik. Szeretettel gratulálom, az oktaványt is átadnám, és akkor közben mondanám, hogy mit nyertek, mert egy elég nagy ajándékcsomagot kapnak tőlünk, 5 Ritmus Depot feliratos pólót kapnak a gyerkőcök, valamint egy Marcell Katalin Verőfogás című könyvet, ingyenes belépőt a teljes ütőtanszak és 2 kísérő tanár részére a Ceglédi Dolgmúzeumba, Kármán Sándor jóvoltából. Köszönöm szépen! Itt nehézkesen megy így. 5 darab Nemes Tibor dobok és más izgalmas szerkezetek első kötetét kapják a tanuláshoz. És egy nagy adagot, Húsz pár Ritmus Depot dobverő. Sok szeretettel gratulálok ezt, és további eredményes munkát kívánok. Köszönöm szépen is, és aki továbbra is érdeklődik a ütőtanszak, illetve ütőtanszakok munkája iránt, az továbbra is megnézheti a weboldalunkon www.ritmusdepot.hu pályázat menüpont alatt továbbra is megtalálhatóak az ütőtanszakok, egy kicsit szakmailag is szeretnénk bogarászni a tanszakok munkája között. Köszönöm szépen a figyelmet! Olyan jó érzésnek, hogy ember ilyen szép választ.